mit jelent számomra a lelki egészség. Ugye, amikor azt mondjuk, hogy egész, akkor többnyire ezt egy körben képzeljük el, amit lehet különböző cikkelyekre osztani, és ennek valóban fontos része az, hogy eleget aludjak, megfelelő minőségben mozogjak, illetve legyenek olyan közösségeim, társas kapcsolataim, amelyek segítenek engem azoknak a vonásoknak, tulajdonságoknak a megélésében, illetve jobbításában, amelyek egyre közelebb és közelebb visznek az igazi, mély, hiteles önvalomhoz. Ilyenkor azt mondom, hogy összeillésbe kerül a kint és a bent, a lent és a fent. És igazán boldog pillanatait élhetjük meg az életünknek az itt és mostban. Azt jelenti számomra ez az egészség, hogy a múlt, a jelen és a jövő is egyfajta egységet képez bennem. Azt jelenti számomra az egészség, hogy helye van benne a logikus gondolkozásnak, ám helye van az analógiás gondolkodásnak, a konkrét gondolkodásnak és a misztikus gondolkodásnak is. És ezek is egymást segíteni próbálják, egymást teljesebbé tenni. Sokkal kifejezőbbé élni mindazt, ami ott van bennünk, ami ott rejtőzködik értékként, és ezeknek az értékeknek a megtapasztalása mind önmagamat, mind a környezetemet építi, és boldogabbá teszi a jelenemet. Tehát eléggé sokféle cikkelyre szeretem én osztani ezt az egészet, ahol mindennek van megfelelő helye. Ugye egyik kedvenc mondásom Plancktól ered, aki azt mondja, hogy az univerzumban minden kosz, ami nincs a helyén. Ugyanígy tekintek én ezekre a cikkelyekre, illetve az egymáshoz való kapcsolódásaikra. És miközben korunkban nagyon divatos, hogy minden fejben dől el, én azt vágyom mindannyiunknak, hogy összhangban, összeillésben dőljön el, ahol helyet kap mindaz, ami a szívemben van, és az is, ami a zsigereimben elfolytva, és így valóban olyan hiteles életet élhetek, elsősorban önmagam számára, ahol megtapasztalom, hogy ebben a fajta önmagamban hihetetlen gazdagság és kitárulkozás van. Mert miközben ezt a szeretet alapon kapcsolódó önmagamat élem önmagamon belül, a különböző személyiségrészek is, de az anyagi valóságomhoz való kapcsolódásban is, és a szellemi örökségek, illetve a jelen való mozgásának a megélésében is, akkor észre fogom venni a külső környezetemben is mindazt az értéket és örömöt, amire lehet, hogy addig vak voltam. Egy korábbi videóban megosztottam, hogy egyik kliensemnek a legnagyszerűbb élménye a munkánk során nem az volt, hogy az alvás problémái rendeződtek, hogy a szorongásai csökkentek, hanem az, hogy egy hihetetlenül a szobájába bezárkózó emberből, az ő szavaival élve, napimádóvá tettem őt. Hogy vágyott ki a természetbe kapcsolatba kerülni mindazzal a jóval, szépséggel, amit Isten ingyenes ajándékainak nevezünk. Tehát az én vágyam az,
hogy a lelki egészséget is egy olyan egészséggondozásnak, ápolásnak tekintsük, ahol nem csak fizikai síkon szükséges megadnunk mindazokat az ásványokat, tiszta vizet, tápláló ételeket, amelyek aztán szolgálják a mi egészségünket, hanem bizony a lelki egészség terén is. És az az elmúlt közel 35-40 éves szakmai tapasztalásom, illetve több mint 40 éve családanyaként, 45 éve feleségként a párkapcsolatomban, hogy bizony sok mindent ma már tanulnunk szükséges. Nagyon vágyott a ma embere individummá válni, hogy egyénileg ő maga dönthessen sok mindenről, hogy ne valamiféle közösségi szabály írja elő számára, hogy mit tegyen, illetve ne tegyen, hanem ezt ő maga akarja úgymond szabadon eldönteni. És így, mivel korábban a közösség által sokszor évszázadok, évezredek alatt kidolgozott csodálatos ritusokban épülhetett a személyisége, egyénisége, és kaphatta meg a saját színezetét, mára ezek a ritusok többnyire kiürültek, és újra tanulni szükséges azokat a ritusokat, amelyek segítik az életünknek a gördülékenyebb, elviselhetőbb teherhordozását. Mire gondolok én itt? Ugye azt tapasztalom, hogy míg korábban a gyász egy olyan ritus sorozat volt, amely gondoskodott arról, hogy az egyénből minden mérgező érzést, minden koszoló, térítő, elferdítő érzelmet, gondolatot kitakaríthasson, és ezért akkor a viselkedés is ezekhez az érzelmekhez, gondolatokhoz igazodva történik meg általunk. Ezeket a ritusokat elhagytuk, kiüresedtek. És bizony ma nemhogy a gyászolást, hanem az lett ugye a tapasztalásom, hogy mindaddig, amíg elengedni sem tudunk, addig a gyász folyamata egy képtelenség számunkra. Én úgymond belehúzhatom, vonhatom valahogy az egyént, de amikor már a szakma is úgy gondolkodik, hogy behelyettesítette a gyász második szakaszának a sokkos állapotot követően a kontrollált fázist, holott itt a feltörő érzelmeknek volt a helye a hagyományos gyászolásban. És ezt segítették azok a ritusok, amelyek rögtön a haláleset bekövetkeztétől elkezdődtek. Tehát ma tanulnunk szükséges mindazt, amit korábban átvettünk. Viszont az a nagyszerű ebben, hogy ahogy elkezdjük megtanulni, és lehetőséget teremtünk, hogy megtörténjen bennünk, akkor mintegy átküzdjük magunkat azokon az eltávolító, elidegenítő rétegeinken keresztül, amik alatt ott van az a több ezer éves tudás, tapasztalás, a ritusoknak a mezője. És amikor erre rákapcsolódok, akkor ez már úgymond visz magával jó értelemben. Ezért szeretem én annyira a ritusokat, és magam is dolgozok ki a különböző csoportokra, mert valami ősihez tudunk így kapcsolódni, és már az egyén nem érzi magát annyira kiszolgáltatva, reménytelenül, valami olyan tehetetlenségben, amitől nagyon fél.
hanem megtapasztalja, hogy igenis ezek a ritusok mind-mind lehetővé teszik, hogy úgy szenvedjem el annak a helyzetnek a valóságát, hogy annak révén megszületik bennem valami több és jobb. A legkönnyebben így követhető ritus sorozatunkat a gyász mutatja meg, de ugyanígy megvan a maga, úgymond ritus sorozata, előírt szövegkönyve, forgatókönyve annak, hogy hogyan élhetem meg a szerelmet, mert ugye a nyelvünkben a szerelem az Isten rendje elemi szinten. Ugye a szer az Isten rendje, és amikor ezt élem elemi szinten, akkor élem meg a szerelem állapotát. Most képzeljük el, ugye, hogy a gyász kitakarítja a személyiségemet, egy tiszta hellyé teszi, a szerelem ezt földíszíti, kivirágoztatja, virágba borítja, és aztán következhet a termékenység, amiből ugye a születés öröme a legmeghatározóbb, illetve minden örömünknek az alapmintája a megszületés örömének a megélése. Ami akkor lehetőséget teremt arra, hogy onnantól kezdve az örömöket képes legyek észlelni és megélni, és amennyiben az örömöket élem meg, akkor egyre inkább függetlenedek a szenvedélyektől. Miközben ugye a ma embere azt mondja, hogy légy szenvedélyes. Igen ám, de akkor miért beszélünk tulajdonképpen szenvedélybetegségekről? Mert bizony a szenvedélyek nem szabaddá tesznek, hanem nagyon is függőségbe sodornak. Észrevétlenül, ahogyan Jancsit és Juliskát a mézes kalács házikó becsalogatja, ugyanígy csalogat be bennünket a szenvedélyesség, aztán a függőségekbe, a szenvedélybetegségekbe. És egyre távolabb kerülünk attól a lehetőségtől, hogy a szerelem állapota, a feltétel nélküli szeretet állapota áramolhasson önmagunkon belül, és kívül is a kapcsolatainkba, illetve az egész teremtett világ felé. Mert hogy ebben a szerelemben valóban, amikor Isten rendje élődik bennünk elemi síkon, akkor lelkesültséget élünk meg, nem szenvedélyességet. Amikor ez a lelkesültség hat át bennünket, akkor korán sem élvezeteket akarunk az életben kutatni, keresni, hanem egyre inkább vonzzuk be az életadó örömöket, észleljük. Úgy, ahogy említettem, hogy ez a férfi kliensem napimádóvá vált. És mindenhol, ahol valami gyönyörű természeti látvány, vagy friss levegő belélegzése vált lehetővé számára, ott megállt. Egy kicsit feltöltődött mindezekkel az örömökkel. És nagyon fontos különbség van aközött, hogy vajon azért futok-e, mert számomra a futás egy felszabadító öröm, és szeretem megélni, ahogyan az izmaim, ízületeim, a szívem, a tüdőm, a minden egymásra figyelésben, összhangban éli azt, hogy milyen jó, hogy pont így vagyok megalkotva, ahogy. Milyen hálás lehetek azért, hogy így működöm, ahogy. Milyen hálás lehetek azért, hogy olyan helyen futhatok, ahol a természet erejét is
mint egy magamba szívhatom, lélegezhetem, átjárhat, vagy azért futok, hogy egy ponton túl tudom, hogy egyszer csak bekapcsol az endorfin termelés, a boldogsághormon termelődése, és akkor én boldogságérzetet élek meg. Hatalmas különbség van a kettő között, és egészen más irányba visz. A következő, amire szeretném fölhívni a figyelmet, hogy ugye, ha így megtapasztaltam az életadó örömöket, akkor egyre inkább akarok olyan áldozatokat hozni, amiben azt mondom, hogy most erre vagy arra az örömre, töltekezésre nagyobb szükségem van, mint egy másikra, és igazából itt a jobb és a kevésbé jó között választok. És megtapasztalom, hogy ez mennyire jó, hogy így megtanulok kicsi dolgokat és jó dolgokat elengedni. Valamiért, valami nagyobb jóért áldozatul adni. És ez fog megtanítani engem arra, hogy akarjam megkülönböztetni azt is, hogy vajon mi az a szenvedés, amiből meg tud születni valami jobb, valami teljesebb, valami igazabb. És akkor akarjak igent mondani erre a szenvedésre, mert ez egy reményteli szenvedés. Ez a földbe elvetett búzamag szenvedése. Ez a bábként bebábozódott hernyó szenvedése. Valami olyan átalakulásnak a szenvedése, amikor az ízletes szőlőből, gondoljunk bele, hogy milyen lehet, amikor összezúzzák. Amikor préselik, de ebből a préselt léből finom must lesz. És aztán ebből a mustból murci lesz egy eléggé undorító valami, amit nem tudunk meginni, de amikor mindazt lefejti szakértelemmel a borász, amitől meg kell szabadulnia ennek a murcinak, és megfelelő tárhelyet készít számára, és ott biztosítja azokat a feltételeket, amelyre ennek a megtisztított murcinak szüksége van, akkor így válik szépen megadott idő alatt jobb és jobb bor belőle, ami megint csak, ha lelkesültségemben és valami Istentől származó öröm megünneplésére fogyasztom azt a bort, akkor vidámítja a szívet. Ha viszont menekülésből, félelemből, a tiszta gondolkodás, vagy a valóság tiszta, fájdalmas észlelésétől menekülök, akkor bódító hatása lesz, vagy akár ugye az alkoholisták azért válnak alkoholistává, mert kiüti őket. Ugyanúgy használják az alkoholt, mint ahogyan valaki a migrént. Vagy még jó néhány más dolgot tudunk így használni, amivel úgymond fölmentjük magunkat. Egy olyan tehetetlenséget hozunk létre, amiben senki sem várhatja el, mi önmagunk sem önmagunktól, hogy valami helyes döntést hozhassak. És ezért olyan fontos, hogy először a személyiségemben, azon belül éljem újra ezeket a gyógyító folyamatokat.
És bizony először itt egyfajta fordított sorrend szükséges, hogy vagy a szerelem élményének eredjek nyomába, vagy az életadó örömöknek, hisz minden egyes életkorban valamilyen életadó öröm van a középpontban. Most már néhány éve a belső gyermek csoportjaimon ezeket az életadó örömöket, ezeknek a fellelését helyezem a középpontba, mert hogyha így megerősödik a személyiségem az örömökkel, és már van valamelyes kapcsolata a mély énnel, ahonnan a szerelem is forrásozik, akkor utána elbírja az elengedést. Mert addig nem engedek el semmit, amíg nincs valami reményem, hogy valami jobba belekapaszkodhatok. Addig görcsösen ragaszkodom ahhoz, amiben valahogy már el vagyok, ahogy a fiataljaink mondják. Ám ahogy megjelenik valami jobb, az meghív arra, hogy gyere, tapasztalj meg. És ahogy megvan a megtapasztalásom, hogy tényleg képes vagyok valami többre, jobbra, akkor kikerülök a képtelenség borzalmaiból, ahol mivel képtelen vagyok a jobbra, ugye az entrópia vesz birtokába, és csak egyre rosszabb és rosszabb, egyre súlyosabb tünetektől szenvedő lényé válok, és nem csak én magam, hanem a környezetem is. Tehát a lelki egészségünknek is szüksége van helyes, jó, tiszta táplálékokra, tiszta örömökre, tiszta gondolatokra, és megtisztító szenvedésekre. Mert ezek nélkül bizony csak el vagyok, és az el vagyokban már ott rejtőzik a rosszabb és rosszabb és rosszabb állapot. A nagyszerű hírem, hogy mivel ezeknek a tiszta érzéseknek, gondolatoknak és a mély énből forrásozó létélményeknek nincs korhatára. Ez bárakárhány éves korban olyan megújulást hozhat, és nem csak magam számára, hanem mivel kapcsolatba tudok lépni a jó transzgenerációs örökségeimmel, amiket kaptam az elődeimtől, ez a következő generációkra is tápláló, erősítő helyzetet, élményt, mindenben változást tud hozni. És ahogy azt újra meg újra sok oldalról halljuk, hogy igenis az emberiségnek elég, ha van 7%-a, aki elköteleződik a jobb mellett, ami valóban lelkileg, szellemileg és testileg is jobb, akkor az összes többi már történik. És én bízom benne, hogy ha megfontolod mindazt, amit mondtam, akkor találkozol azzal a vágyaddal, hogy fontos vagyok és értékes, és szükség van rám. Akarjak ebbe a 7%-ba tartozni. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmedet.